Olyan, ami bizonyítható, tehát megvan, de amit mi elbeszélünk, azt nem fogod elmondani. Vegyetek a szövetséges ládát, és 7 pap vigye magával. 7 pap vigye magával azt a 7 harsonát, amelyet a szövetséges ládán szokás szerint. Ezt mindig nem derítettem ki, hogy melyik az a 7 kürt, amelyik a szövetséges ládán kell használni. Tehát itt is valami rejtély lehet, hogy csak a szövetséges ládán lehet használni a 7 kürtet. Na várj. Tehát, hogy lármázatok. Elmész szívesnek neki. És itt van, hogy a kora reggel aztán Józsué felkelt, és a papok vették az úr ládáját, és heten közülük a 7 harsonát, és mentek velük az úr ládája előtt, és menet közben egyre fújták a harsonákat. Előttük ment a fegyveres nép, és láda után haladt a többi nép, és egyre zengette a harsona szó. Körüljárták tehát a második napon is, egyszer a várost, aztán visszatértek a táborba, és így cselekedtek 6 napon át. A 7. napon azonban már hajnalhasadáskor felkeltek, és 7-szer járták körül a várost a rendelet szerint, tehát meg a ládából rendelték nekik. Mikor aztán papok a 7. fordulónál fújták a harsonákat, mondta Józsué az egész Izraelnek: lármázatok, mert az Úr nektek adta a várost. De a város és mindaz, ami benne van, az Úrnak kell szentelni, mindez nem lényeg. Mikor aztán megfújták a harsonákat, és a hang és az zengés sokaság fülébe hatolt, és az egész nép lármába tört ki, azonnal leomlottak a falak, és mindenki felment azon a helyre, ahol éppen állt. Tehát leomlottak a falak. Na most itt is akartam mondani, hogy írták a izébe, a rendes nagy Bibliába, itt csak le van rövidítve, hogy csak csak a papok foghatták abba a bizonyos ruhába ezt a ládát, és aki 2 méterrel megközelítette, az halállal lakott. Mondták, hogy mikor járják körbe a falakat, és 2 méternél távolabb kell lenniük a mindenkinek. Rendesen le van írva a Bibliában, hogy 7 pap vigye, vagy 4 pap vigye a ládát, és senki nem merje megközelíteni két láb távolsággal senki ne közelítse meg a ládát. Tehát itt történtek el a Bibliában az események, de most hol vannak ezek most? Ezek most hol irányítanak téged? Most ezek hova lett a fényláda például? Ezt is megmagyaráztam, mert már gondoltam erre a kérdésre. A fényláda az még mindig megvan. Azt mondják, és azt hiszem Lengyelországban, nem tudom, NSK-ba őrzik egy titkos archívumban, azt hiszem ez a Spielberg filmnek a végén is volt, a elveszett fényláda fosztogatói végén is, hogy elrejtették egy mit tudom, milyen raktárba valahol, és mindig sisterek pattog és működik. És szerintem arra a kérdésre, hát arra azt mondják, hogy minden leperzsel meg minden, na minden vár. És szerintem ez úgy van, hogy ebben az időben, amikor történt ez a Biblia meg minden, az embereket előbb egy bizonyos fejlettségi fokig el akarták vinni ezek. Tehát írta nem erre, hogy az emberek hirtelen óriási tudásra tettek szert. És ez az óriási tudás, ez csak több millió éven keresztül tulajdonítottak el, tehát hogy természetes úton csak több millió éven keresztül jöttek volna a bronzolvasztására, érted? És ezt most napról napra mondom én így, de mondjuk 1000 év telt el, és rájöttek, hogyan kell olvazni a bronzot. Mikor természetes leforgás alapján ez több 100 000 évig kellene ennek tartani, hogy rájönnek a bronzolvasztására, meg többet kísérleteznek. Annyira okosak nem voltak. És szerintem tehát az, hogy bevezették őket, elpusztították a barbár népeket, ez annyit jelentett, hogy utat nyitottak maguknak a fejlődés számára, tehát nem voltak olyan népek, akik őket megtámadták volna, hiszen sorba pusztították el a barbár népeket. Ki az az Isten, aki elpusztítja a barbár népeket, érte, és azt írja, hogy ne ölj, érted? Érted? Miért aztán a barbár népeknek meg bevezette őket a Kánaánba. És szerintem az volt az a terület, ahol az ember tehát már egy olyan fejlettségi fokot elért, ahonnan már maga is fejlődhetett volna tovább, és nagyon-nagyon magas, tehát gyorsasággal. És ehhez kellett ez az idő, ahol segítség kellett neki. Tehát most ma azért nem kell segítség, mert kimondta, azt hiszem, apu mesélte múltkor, hogy még mondjuk 200 évvel ezelőtt föltalálta 2 fontos tárgyat. Egy év alatt. Egy év múlva 4 fontos tárgyat. És ez mindig így többször. És máma már, tehát mondjuk ebbe az évben meg már nem tudom hány 100 000 fontos tárgyat találnak föl. Tehát marhára sokszorosodik ez a fejlődés, érted? Érted? Nem tudom, hogy duplázódik-e vagy miért, tehát nagyon sokszorodik, érted? Japánok sorba találják fel az izéket. Évente van, vagy hogyan? Mi? Évente van? Nem tudom. Már ha naponta lenne, akkor te most már Persze. trillióba kéne vászni, szóval ilyen nem lehet. Mert és az még ha egy ember találnak ki mindig, akkor... Ez az egész, ez a Biblia az, hogy ezek vagy hogyha ufók, meg minden, akkor el akartak minket vezetni egy olyan pontig, ahonnan már magunk is tudunk használhatóvá lenni, érted? Tehát szerintem először, amikor kipusztították az ősállatokat, tehát hogyha igaz az a feltételezés, akkor kipusztították az ősállatokat, és elhelyezték ezeket az ősembereket, és látták, hogy... De ezek az ősemberek honnan lettek feltétlenül, nem? Na hát éppen az, na figyelj. És ezeket az ősembereket, tehát ők elkészítették, vagy sejtekkel kikísérletezték, és csináltak ilyen embereket, azok szerintem nehezen tudtak volna maguktól eljutni egy ilyen felettségig. 1900, mennyit írunk? 89-et,
és szerintem, hogy belegondol az ember, hogy 10 000 évvel ezelőtt még ott 10 értünk, hogyha még 10 000 is az az év, hogy már ekkora fejlődést értünk el, az képtelenség. Evolúciónak mindenképpen kell lenni, már nekik is kell valamiből lenni, nem? Hogy evolúció? Az ember fejlődése, most ne is haragudja, de ők is valamiből lettek. Tehát szerintem az úgy van, hogy egy időben megtaláltak a földet és lejöttek. Látták, hogy ezek elmaradtak és megpróbáltak segíteni. Igen. De előtte felnőtt az ember, olyan nincs, hogy... Mert a semmiből nem lehet, itt van egy és akkor például, ha azt mondják, hogy mit tudom, az ember a majomtól származik, akkor például majmok azok most miért nem lesznek emberek? Hogy miért nem lesznek emberek? Hát de egy majomból sose lesz ember. Hát ez lehet. Tehát azt mondják a tudósok, hogyha nem igaz a Biblia, hogy miért ők nem hisznek abban, akkor... Azért nem lehet egy majomból ember, mert őnek már nem létszükséget, hogy ember legyen. De amikor semmi se volt, akkor kellett egy lény, aki uralja akkor a földet. A majom nem tud az emberről, a dzsungel közepén nem tud, és nem fejlődik tovább. Nem tud az emberről ott és szüksége akar lenni, hogy ő legyen az úr, és nem fejlődik tovább. Szedi a gyümölcsöket, és nem egyenesedik föl. Most a röhely, most ez az AIDS vírus, mi van, most nem azért mondom, hogy az is az 5 majomban volt, nem? Most hogyha ez az AIDS, az most minden évben duplázódik, és most azt mondták, hogy 10 év múlva most kipusztítják most az a gúfosok mondták, hogy már nincsenek megelégedve. Szóval lehet, hogy már az lesz a kipusztítás, mert hogyha ez adna duplázódik és nem találjuk meg az ellenszert, akkor ez lesz a kipusztítás, lehet, hogy ők adták ezt a vírust. Már ezt olvastam is valahol, hogy a pestist, tényleg ezt olvastam is, hogy mikor nagyon megnőtt a földnek a népessége, akkor mindig ilyen vírusokat tettek, vagy nem is az, hogy vírusokat tettek be, pestis sárván. Most az AIDS vírus. Akkor előtte volt a rák. Figyelj, a rák az nem tudott kipusztítani annyi embert, érted? Nem tudott kipusztítani annyi embert, tehát kellett egy olyan vírus, ami egyszerre többet, hatásosabb. És gondoljatok bele, most gondoljatok bele, hogy abban az időben, mikor a pestis járvány volt, tehát amit most mondják, hogy korunk pestis az AIDS. Tehát most képzelj magad vissza, hogy a régi korokban vagy, és a pestis pusztít. Elképzelhetetlennek gondolod, hogy mi az ellenszere. Rá se érsz, hogy mi az, hát még mindent tudják teljesen, hát mondjuk itt tudják, érted a tudósok, hogy mi az. Érted? És mégis hogyan jöttek rá arra? Érted? És hirtelen nem az, hogy meg is gyógyultak, érted? Rájöttek, hogy mi az ellenszer, érted? Hogy nem szépen tisztálkodni kell, meg minden, meg tudod, az volt, hogy tudod, hogy mit csináltak, hogy szartak, aztán kiszartak az ablakon, aztán tudod, abból lett a pestis járvány, érted? Érted? Most kiszolták a tojásíjat, meg amit el kellett rohadni, meg mit tudom én. És rájöttek. És az ő szemükből az lehetetlen lett volna, hogy megvalódjon. Nyilván, erről is beszéltünk, elfelejtem. A felejtésről is beszéltünk, mindenről. Most mesélt az Arcsi, akitől meséltem, hogy milyen az ilyen nagy fejlődő dolgok. Meséltem neki ezt a NASCAR-t, ami volt a könyvnél, hogy mit képzelnek a tudósok, és mondja, hogy olvasok egy olyan könyvet, ami olyan volt, hogy megnézték ezek a tudósok, hogy letették ezt tehát ezek a nyilak be voltak rajzolva, hogy letették azt valahova oda környébe egy helyre, és teljesen megállapították, hogy egy tó körül voltak elhelyezve ezek a nyilak, és ezek a nyilak tehát városokat vagy településeket kötöttek össze, és vannak valami állatok is rajzolva mellé. És azt mondták, hogy ezen tehát a tó körül ugyanilyen állatok éltek, tehát megfigyelték, ahol voltak azok az állatok. Hát ott nem olvastam nektek el ott azt az újságban, mert ott akkor még nem voltunk, és írták azt, hogy ezek a nyilak azt jelentették abban a sivatagban, az óriási nyilak, ne így képzeljék, hogy van több kilométer nagy, 100 kilométer nagy nyilak. Hogy ez, amikor leszálltak ezek az űrhajósok, és be kellett telepíteni a földet növényekkel, hogy hova, milyen növényt telepítsenek, meg ezeket jelentik azt, hogy leírja, érted? És szerintem azt kéne kipróbálni, hogy... Ja, és akkor azért rajzoltak ezért, hogy utána azt telepítettek, olyan állatokat telepítettek, és jó vicc, hogy amikor utána már megnézték a tudósok... A régi tudósok azoknak ott olyan állatok vannak, mert oda telepítettek oda. Tudósok, és akkor azt bizonyították, tehát, hogy azok az állatok vannak ott. Érted? És azt telepítették. Jaj, de buli! Ja, és akkor az játszott, hogy... Nem, akkor bárba megakadtam az olyan régen még ugye... De valódi ezen gondolkodtam. Hogy ugyan azért vannak, és viszont Ausztriában... hogy valaki irányítja. Viki, most én beszélem, most ne is haragudjál. Nem, már mondtam tőle azt, amikor, hogy álmodba programoznak át, mert minden azt akartam. De ezt pont nem vettük fel. Mindegy. Szóval az, hogy amikor peregnek az álmaink, akkor hogy azok egy ilyen külön, tehát ilyen programok. Tehát minden álmodás után egy új ember születik belőled, mert olyan programokat programoznak belénk. Na.
De akkor tényleg olyan mondtam kell, akkor, hogy el nem felejtsem mondani, Na, hogy azt igen. magyarázzátok meg, a felejtésről volt akkor szó, hogy múltkor volt nálam valaki, és akartam mondani neki egy szót, hogy méghozzá azt, hogy pörkölt, ezt a szót. Igen. Legfeljebb nem Rendben. tudod megmondani neked. És arról akartam, hogy annyi tegnap este pörkölt készítek vacsorára. És hogy tudtam azt, hogy mi ez a pörkölt, és nem tudtam megmondani. Tudtam, hogy P betűvel kezdődik, meg el tudtam mondani, hogy milyen más hangzók vannak benne. Képzeld, tudtam, hogy P, R, meg K, meg L van benne, így elmondtam. A Krisztinek elmondtam, hogy mondtam neki, hogy ilyen pici húsokból áll, kockára van fölvágva. De ez nekünk is szokott ilyen. És akkor mondtam, hogy ezt a hagymára teszik föl olajra, és akkor... Na, jaj, de mondom, És akkor mondtam, hogy milyen más a hang, és én még mindig nem tudtam, hogy ez a pörkölt. Én már mindenre gondoltam, és akkor ők találtuk, hogy ez pörkölt. Meg múltkor És meg- nem jutott eszembe, az ez a oszt- más a hang, szóval eszembe jutott. Osztálytársam ezzel rögtünk ott, hogy mesélte, hogy a Roxette-nek az a száma, hogy mi a szívembe, vagy mi? Mi annak a számának a mindegy, amit ezt felejtem tőle, hogy a videoklipjében a csaj mezitláb táncol, és nem tudott eszébe, hogy hogyan kell mondani azt, hogy mezitláb. Érted? És mondja, hogy csaj messzel táncol, mert messzel táncol a videoklipben, azt mondja, jól van, hogy is mondaná, hogy nincs az oké, érted, mondja Ne, érted neked. nekem is szokott És ilyen lenni, mezitláb, hogy jaj, de hülye, nem hogy ilyen nem jut eszedbe, érted? Nekem is szokott Érted? És lenni akkor, ilyen. de mondom, hogy hülye vagy, de Azt biztos akartam, nekem is hogy szokott én a ilyen más lenni. a hangzókat tudtam. El tudtam mondani, hogy milyen más a hangzó van benne, de a szót meg nem tudtam. Ez majdnem olyan, amikor tőle az osztálytárs, az a csaj, még mindig kómában van, vagy mi van az volt osztálytársad? Meggyógyult? Hogy megint meggyógyul. Mert már kétszer kómába esett, ilyen, hogy hátulütölése volt. Ez melyik? Na aztán arról jutott eszembe, hogy azt mesélt egyszer a tesóm, hogy tévét néztek, aztán a tévében az volt, hogy leégett az istáló, és nem jutott eszébe az a szó, hogy istáló, érted, mert a kómába elfelejtett érte azt a szót, és mondta, hogy ahol a lovak... Minden szó, tehát egyszerűen olyan, hogy nem tud, elraktak egy papírt, nem tudott összeadni, meg kivonni. És nem elmondhatod neki utána, tudtam, mert ezt Ja, egyből, tehát nem kellett megtanulni nekem Ez majdnem olyan, mint hogyha lekapornák a szalonnál a sírt, vagy a, tudod, a füstöt, és tudom, mikor... Szóval ott van, de ahhoz, hogy eszedbe jusson, le kell róla szedni valamit, érted? Az agyadba. És amiben, Érted? amilyen szavak előfordultak, ja az volt az egészben, amikor fölébredt ebből a komából, tehát akkor egyből németül kezdett el beszélni. És egyszerűen nem tudja, miért németül kezdett el beszélni. És arra, hogy utána mondom, és tudod azok a szavak, amiket minden nap használtak, amikor beszélgettek, azok eszébe jutottak, és azokat tudtak. És akkor olyan volt, hogy mondom, nézek egy filmet, és arról szólt benne, hogy mindent megértünk, de csak arról volt szó, mert hogy földületek, és tényleg megértem, és akkor kereszt az anyukám, amikor hazajött, hogy miről szólt a film. És nem tudom, hogy az a ló, ól, meg mit tudom én, az földület, és akkor nem, érted, mert addig, amíg te beteg volt, nem használtak ezt a szót, hogy istáló. És nem tudta, érted, mert kijött, de amikor mondták neki, akkor ezt És akkor soha többé nem felejtette volna el, mert már akkor már, mint a leradírozták És volna a tényleg lefejtést. és kórházban volt? nem, hát úgy volt, hogy Eszméletlen, általában kómában volt. másikat, nem elsősök voltunk. Aztán márciusban olyan, hogy hazaért, és elkezdett bénulni az egyik fele. És felhívta az anyukáját, és akkor bevitték kórházba, akkor már tök rosszul volt, és akkor megtudták, hogy mi baj van, akkor kivitték hozzá, aztán megállították, hogy agyelgyógyulása volt, ha agyelgyógyulása van. Aztán, mit tudom én, összebeszélt mindent, végül is abban drítették ki, hogy lázálmában Szerintem ezt megtudtam, nevet föl. De, ez tök jó. Ez a lényeg. hogy miket beszélt, abból eltudták, hogy meghalapta egy tengeri malac, de Hát azt mondják, hogy a tengeri malac az fel. csak azt nem tudták kideríteni, hogy hol halapta meg mit tudom én, meg mikor, meg stb. És akkor Valami olyat is mondta, hogy izgult az orosz, valami orosz versenyen volt, vagy valami ilyesmit mondta, és hogy azért esett Ki vagy kómába. Kulonctól is lehet, hogy hagyod jól. nem tudom. és A Béla bácsinak és akkor valaki kapott. minden nap És a Platon- 3-26 nem is darab hal. gyógyszert kapott, 30-26 darab volt ez a teggelélbe este, mert akkor infúziózták, és ezt nem tudott enni, nem tudta a kezébe, remegett a kezét, meg le volt teljesen vérulva az egyik, hogy nem is tudott menni, meg mit tudom én, milyen dolgok voltak. Újra meg kellett tanítani, hogy állít, hogy normálisan tudja menni, aztán most megint De betűnő. most ha egyik pár levénő, akkor mit tudom, akkor a szív is levénő, vagy mi van akkor? Nem Szerintem tudom. az úgy működik. És most megint? Vagy hogyan az, hogy csak az egyik fele volt, hogy is Mennyi már ideig választok volt volna, és akkor... Hát nem, hát úgyhogy... Hát van ezzel olyan. meg Miért van, az izének, mikor hogy a- remegett a kezét, tényleg... Anyukám kolléganőjének a Dózsában volt egy olyan, hogy az arcánk az egyik fele bénult le. Tehát a nyelve felétől idáig lebénult Hát nem meg itt az mondott arc, el, hát és nem tudod, és lehet így mondani állt a rá. szájától, így állt a szájától, és csak kicsit tudod beszélni, érted így. Érted így. Ez a része egy elidegenedő. De most komolyan, bad dance, fele ilyen. Manusznak.
Jó, gyerekek, nem beszéljünk. Aha. Na, az jó volt, amikor ezelőtt tök jó dolgokról, de amikor már ezekről... Elkezdtünk azon Ja, figyelj, gondolkozni, Pati. hogy mi van, tehát hogy most is minket is irányítanak, és Aha. amit most mondok, azt is Igen, tehát hogy nem mindenki elmélkedik így, meg minden tudod. De figyelj, Peti, amit a mai újságban van, azt szerintem sokkal reálisabb, mint amit itt össze-vissza mondogattunk. De figyelj, Mi van? elolvasnál neked ezt a könyvet, figyelj, amit itt mondál, ez a mind benn van, ez a Manusz, ez elolvasta ezeket a könyveket, és minden mondta ugyanazt. Érted? Tehát, mint ha most neked az a Manusz az egy tudósnak tűnik. De ez a nem erre, ez itt az ész. Ez a nem erre itt az ész. Ezt az ember becsülni tudom, mert ez minden tesztolált ki. Vízüzön, hogy igaz volt, és megmagyarázta, hogy mi volt az a vízüzön, hogy egy globális méretű katasztrófa. most itt él? Persze, magyar ember. Magyar ember. Magyar Hát író, van magyar, de ki tudja, Na, itt él. Esztergomba él, nincsen tévéje. Él még? Persze. Nincsen tévéje, nem nincsen foglalkozik ilyen dolgokkal. ilyen állandóan ilyen kívül a tölgyfa alatt a kertbe írja, állítva írja, mindegy, írja aztán Ebben a világban, könyveit, nagyon. érted? Már most látunk egy Ezt az ember- csillagot, látunk. Mi? Milyen csillagot? Igen. Fénylő, egy nagyon fénylő csillagot. És egy darabig ott volt az igen, és utána, amikor már Felhőmented. Nem lett közvetében. Azt tudod, az lőkartásos repülő volt. de nem repülő volt, az Figyelj! figyelj, ez nagyon Osztálykiránduláson leálltunk, mert soknak húgyoznia kellett minden. Kiszálltunk minden. Rögtünk, öcsém, mert fölnőtt UFO volt, mindenki ki volt akadva, olyan végre láttunk UFO-t, érted? Rendesen, komolyan, úgy nézett ki, mint az UFO, érted? Megfordult, aztán picit így megbillent. 5 percig azt hittük, hogy UFO. Figyelj! Buszsofőr, mindenki rögött, mindenki már be volt tojva minden, hogy mi az UFO. Elfordult, megint ugyan zuhanórepülő, és húztak maga után a csikot, aztán ott volt. Rendes repülőgép volt. Hangja is. A közelebből és úgy jött a Nappal hangja is. látták ezt, mert a fény lett nappal? Aha. De ez most tudod, Pető, teljesen olyan volt, hogy a csillaget volna, az állt rendesen ott. És akkor utána mondjuk belenjünk szárvára, és akkor mondja az Adél is, meg még egy osztatásom, meg én is, hogy ja, én kezdtem el, hogy láttam már egy UFO-t, és akkor mondja az Adél, hogy nekik is van egy kedvenc csillaguk, és hogy a busz pont jobb oldalt lehetett látni, hát jobb részről. És mondom, hogy nekem is, úgyhogy én is azt láttam, hogy tök fénylik, és majdnem az alatt a látóhatárnál volt. És amikor most mentünk, jöttünk Sárváról, akkor már nem volt ott. És a csillag az nem megy fölfele. Felhőmentelik. Csak a föld fordul. Hát olyan gyorsan ne csinálj. Á, nem, Zsolti. Még mennyi idő volt? Hát figyelj, a föld, a csillagok az nem fordulnak. Az nem fordul meg. Hát nem, a göncő sem És el. eltűnt. És nem volt, én nem láttam azt a Hát figyelj, a izé, Jaj, de- az a világegyetemben együtt megy ám. De figyelj, Úgy vagy van ő éjszakai, vagy lehet, ő... hogy akkor át akarja majd másik. Nem, felhőment elé, vagy De bármi. figyelj, hogy itt egy csillag, meg itt egy másik, mikor te egy fordulsz, akkor már pont úgy látod, hogy Nem ezt a tudom, nagyon mondat sokáig látod. néztük utána. Ja, meg lehet, hogy egymás előtt volt kettő, és kicsit nagyobbak tetszik, és amikor már ketté mentek. Ja, de mondd át, a csillagok azok nem mennek, Hát hát... különben egyszer meg Nem kell menne, figyelni, csak a hogy föld. tényleg, Csak a hogy föld minden fölött. csillagot nézel, és hogy Az az nem nem is esélyik nap el. De milyen volt, mikor láttuk a Sputnikot, emlékszem, mikor egyik nyári szünetben? Hát lehet ám látni a Sputnikokat, tudtátok-e? Tudod, a Az műholdakat műholdakat lehet látni. Persze, lehet látni. Isten bizony. Becsület szavamra, hát nem tudtátok? Hogyan? Nem. Nagyobbakat lehet látni. Nem emlékszem, mikor itt néztük? Tehát tök pici fénylő csillag, Zolna, akkor így ment így kitörölték az végig agyával az tőle. ufók, hallod, kitörölték? Emlékszel? Vagy te velem néztük, Zsolti? Mikor ő rögti, hogy ilyet nem lehet látni, mondom, ezt a jugóba mutatta nekem a apukám. Mondta, hogy nézzek fel, aztán mindjárt keresünk neked egy izét, Sputnik, és rendesen ment. egy hullott csillag lenne, csak... És hullocsi, és csak elég gyorsan, és tudod, és mindig forog a föld körül. Érted? És Hát, tök olyan, mint egy pici csillag lenne. figyelj, De nagyon messze, nagyon messze. Nem megyünk ki megnézni azért. Hideg van. Érted? De kevés van Hát ilyen. tudom csinálni. Tehát Meg ami- lehet, hogy nem is lehet látni, mert pára van mondjuk egy köd. Nem, most nem. De ezt a Manusz egyébként ismerem, aki... Utána nagyon nincs. Nem is mondtam még nektek, Faterum kollégája. Igen. Ismerem a Péterbe, aki újságban. Csillagvizsgálatban is már voltam, ott láttam először a holdat. Egyszer mutattak. Rendes nagy távcsővel, tudod, a 400-es izébe. Abba a távcsőbe. Azt egyszer tartott egy előadás az ufókról, aztán olyan, hogy még kicsi voltam órás, aztán amikor, nem, igen, és megvan, már emlékszem, hogy volt. És utána elmentem még, mikor már nagyobb voltam, azt hiszem 6-as koromban volt egy ilyen UFO előadása, és elmentem. És képzel, engem is említett, képzel az előadásában, mondta, hogy volt egyszer egy kisfiú, és ő belenézett a távcsőbe, és azóta a csillagokat, vagy Szaturnuszokat rajzolt meg mindeneket. Aztán én voltam az, képzeld, mondta. szóltál neki? Nem szóltam aztán. Mesélte. De tudom, utána mindig az óvodában is izéket rajzoltam, ilyen csillagokat, aztán még megvan az a füzetem, minden, az egész izé tele van ilyen izéket. Megvan. Aha, nem tudom valahol. Mondjuk lehet, hogy az a Manus is okos, de mondom, amit te mondott, az eddig mindenhol, már mindenhol olvastam, érted? Nekem most így meghökkentőnek És tűnik. írta ezt a újságszerűséget? És ez nem előre beszél, ez a másik. Azt a másik újságot?
Na, aki ezt a nem hülyeséget, aki ezt az álmosat írta, Igen. az valami Nagy Pál vagy ki? Az is Nem magyar, tudom. mindegyik magyar. Mindegyik magyar. Megmondom, írt egy másikat, akiről tudod, így eszembe jutott ez a Fridlárával kapcsolatos dolog, az is magyar. Az megint egy jó van, az ez a rádió. Ja, meg azt írta, hogy a Noénak a bálkájában, amikor tudod, ment a föld körül, hogy volt benne egy olyan tárgy, amelyik állandóan nappali világosságot adott neki. Hát magyarul egy zseblámpa. Tehát